Az eltelt év csupa sikerekkel telik, hiszen 234 település, 2207 kertje csatlakozott az idénhez a programhoz, és Magyarországgal együtt 5 országból neveztek, köztük egy dél-angliai város Plymouth, egy lengyel város Ludwig, és számos erdélyi település és délvidéki település is csatlakozott ehhez a programhoz. Ami a fő öröm számunkra, hogy a 2207 nevezés mögött 7800 kertművelő van, akik konkrétan a kert gondozásával, ápolásával foglalkoztak. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon nagy sikertörténet, és Magyarország minden megyéje csatlakozott az idén először ehhez a kezdeményezéshez. A legnagyobb eredmény talán az, hogy egy picit a korosztályunk fiatalodott, köszönhető ez a közösségeknek. Nagyon sok óvoda, iskola részt vett ebben a programban, és ez azt mutatja, hogy bizony ez a kezdeményezés eléri a célját, hiszen azt a tudást, amit a tapasztalt és koros kertművelők magukénak tudnak és birtokolnak, így átadhatóvá tudjuk tenni a fiatal generációnak, a gyerekeknek, és bízom abban, hogyha gyerekkorban megszeretik a kertet, szerelmesei lesznek a kertnek, akkor ezt később felnőtt korban sem fogják elhanyagolni, és megtalálják annak a módját, hogy valamilyen úton, módon, de a kerthez kötődjenek, kapcsolódjanak, kertet műveljenek. Igen, megfigyelhető, hiszen nagyon sokan, és egyre többen jelzik vissza számomra, hogy bizony az ő példájukon okulva felássák a kertjüket, gondozzák, a kertet művelés alá vonják az zárt kertjeiket, illetve a díszkertbe egyre többen csempészik be a zöldséget és a gyümölcsöt, és egyre többen alakítanak ki az udvarukon, ami talán esetleg eddig elhagyatott volt, konyhakertet. A legnagyobb kihívást mindig az adminisztráció és a nyilvántartás jelenti, ezt segíti most számunkra az online felület, amin közvetlenül tudnak kapcsolatot teremteni és adatokat közölni velünk a koordinátorok és a települések. Én úgy gondolom, hogy ez megkönnyíti és meggyorsítja a kapcsolattartást és a kapcsolatfelvételt, a kommunikációt a települések, a koordinátorok és maguk a kertgazdák, a kertművelők között is. A jövő évtől azt várom, hogy töltse be az év szlogenjének a felhívását, miszerint a 2016-os év a többgenerációs kertek éve. Én azt várom, hogy ennek példájaként minél több iskolás, óvodás kapcsolódik a programba, és a fiatal generációnak ténylegesen át tudjuk adni a tudást, a tapasztalatot, és meg tudjuk szerezni a kertművelést.